Egy másik típusú szakmai kihívás, amikor az építész egy műemléképület felújítását kapja feladatként. Ezzel birkózott meg Tótfalusi Gábor a gyalui Rákóczi-Bánffy várkastély renoválása során. Erdély egyik legjelentősebb műemléke, a gyalui várkastély, a késő középkorban Erdély püspökeinek székhelye, majd második Rákóczi György fejedelem kastélya volt. Utána a Bánffy család később a Barcsaiak birtokába került. 1948-ban államosították. A gótikus stílusjegyeket magánviselő épületegyüttes az első szabályos alaprajzú erdélyi vár volt, és csak a későbbiekben nyerte el a ma ismert várkastély jellegét. Döntésünk az volt, hogy ilyen finom hátjaként bemutatjuk, hogy volt egy 1830-ban volt egy típusú homlokzat, és 30 évre Bánffyék alatt változott a homlokzati igény, és változtatták az egész esztetikumát ennek a toronynak, és utána ez a mintázat ez átment és végigkísérte a többi bástyát is. A belső udvart a Rákócziak idején alakították ki. Az udvart körülölelő falak reneszánsz jegyeit is kiemelték a felújítás során. A falban megtaláltak kődarabokat, amit a művészettörténészek és a kőrestaurátorok sikerült kiszedjenek, és részenként újrafaragjanak és visszaállítsák. Itt látszanak, hogy ez egy belső homlokzat, akár még ott fent látszanak ilyen falképek is. Az egykori falképeket a kastély déli bástyájában is restaurálták. Ezek a 19. században készültek. Itt is kiemelték a különböző korok rétegeit. A restaurátori szakmában modern eljárásnak számít, hogy a nyers falakat is meghagyták. Ma már nehezen hihető el, de ez a modern rendezvényterem valamikor egy istálló magtára volt. Akárcsak a kastély többi részét, ezt az épületszárnyat is romos állapotban vették át az építészek, de mégis látták benne a fantáziát. Mikor mi megkaptuk ezt a tervezési témát, hogy ebből egy kulturális központot alakítsunk, úgy gondoltunk, hogy igen, ez egy ideális hely, hogy egy kortárs, nagyszabású, nagyvonalú, nagy befogadásra képes termet alakítsunk ki. Borzasztó állapotok voltak itt, a tetőtér be volt omolva, és akkor jött ez az ötlet, hogy az egészet átalakítsuk, megnyissuk, és felső zenitális világítással, fénnyel árasszuk el ezt az egész teret, és ezáltal a tér megnőtt, és ez a fényhatás született. Ez a lépcsőház is egy jó törekvés arra a megoldásra, hogyan lehet egy reneszánsz jellegű kastélyba, egy kortárs megoldással egy új lépcsőházat berakni, azáltal, hogy látszódjon, hogy ez egy új, elkülönüljön a régitől, és megfeleljen a mostani elvárásoknak. A kastély felújításán dolgozó restaurátorok és építészek arra törekedtek, hogy az épület maga mesélje el 600 éves történetét. A falak nem csak a történelmi korok, hanem a különböző tulajdonosok igényeiről is tanúskodnak. Újabb és újabb művészettörténelmi leletek jöttek ki, a vakolat alól, kövek, stb., amelyek újabb és újabb meséket generáltak. Most ezeket a generált meséket mi újraértelmeztük, és valahogy próbáltuk újra csomagolni, hogy a mai embernek ezt a tudást próbáljuk átadni, nem nagyon akadémiai szinten, de hogy éreztessük vele, hogy itt folyamatok voltak, ez a 600 évnek a lenyomata látszik. Az évszázadok során a gyalui várkastély nem egyszer megrongálódott és le is égett. Ahogyan a múltban is mindig újjáépült és új élettel telt meg, története a jelenben is folytatódik. A kastély most kulturális központként szolgálja tovább a közösséget.